Halló, sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit. Remélem, hogy mindannyian jó vagytok, jól érzitek magatokat ebbe a hűvös napba, a 35 fokba. Én már a bőrömet próbálom leszedni magamról, de nem sikerül. Hát jó meleg van. Remélem, hogy a Kínában, akik ott vannak a megnyitáson a Yufan Store üzletének, azoknak legalább valamennyire jobb. Tehát a mai nap is rövid leszek, megpróbálok csak lényegre törő híreket közölni, mivel ugye most mindannyian a nagy vezetők közül ott vannak kint Kínában, egy pár olyan hírt, amit elkaptam, meg amivel sikerült ilyen egy-két nagyobb vezetővel egy-két percre, amikor volt egy kis idejük beírni a Facebook csoportba, onnan továbbítom nektek a híreket, meg persze ugye ezekkel a bejelentésekkel, ami a webirodában is történtek. Mindjárt megnyugtatott mindenkit az elején, tehát akinek nincs két olyan számlája, teljesen külön-külön, tehát nem egy számlán belül, tehát ott, hogyha valakinek a felhasználó neve azt mondjuk, hogy Success, akkor az a Success kötőjel 2, Success kötőjel 3, 4, 5, 6, 7-ig, tehát az ő főirodájához tartozik, tehát az nem egy külön iroda. De ha van egy olyan felhasználó neve, amit úgy hívják, hogy Malacka, és a Success is az övé, akkor viszont azt kell csinálnia, hogy a Success irodája, hogyha az a főszámlája, vagyis a fölötte lévő iroda, akkor azt belép, és kreál egy master accountot. Tehát nagyon egyszerűen ottan van egy PDF file is ebbe a hírbe, a youtalkandkindness.com oldalon, oda benéz, megnézi, tehát ki kell tölteni ugyanúgy az adatokat, mint a normális regisztrációnál az összeset, és pontosan adjátok meg ezeket az adatokat, mert ugye a cég azt mondta, hogy most már elég sok lesz majd a papírmunkájuk is, és ugye a részvényeket, amikor majd kapjuk meg mindent, tehát hogy a pontos címre érkezzen, meg a pontos adatok legyenek, tehát a név, meg minden, mert ez nagyon fontos. Tehát akkor azt csinálja, hogy a főirodáját, tehát a Success irodájánál azt csinálja, hogy Master Account kreáció, és akkor létrehozza ezt a Master Accountot. Tulajdonképpen annyi különbség van a régi irodákhoz képest, tehát hogy van egy PIN kód, és ezt a PIN kódot fogja kérni a másik irodáknál, hogyha azokat akarja összecsatolni. Tehát amikor ezt létrehozta, akkor létre fog jönni egy olyan felhasználó név, hogy CO kötőjel Success. És ez lesz neki a fő master számlája, belép ugye ebbe a számlába, látni fogja, hogy ott minden nullán lesz, és utána, hogyha abba a Malacka nevezetű második számlájába belép, akkor ott viszont nem arra megy, hogy kreáció, tehát nem hoz létre egy mesterszámlát, vagy egy főszámlát, nevezzük úgy, hanem ő rámegy a link to account, tehát hozzácsatolás a fő mesterszámlához, és azon a folyamaton kérni fogja a mesterszámlának a PIN kódját, azt be kell írni, és annak az irodának a másodlagos jelszavát, tehát a trading passwordot beüti, és link to account összeköti, és onnantól kezdve az az iroda össze van kötve az ő mesterszámlájával, tehát minden uTalk, minden jövőbeli IPO, meg minden össze tudja ott egy irodába rakni. És akkor nem kell küldözgetni egyikből a másikba, hanem ugye abba a mester irodában, amikor már belép, akkor látni is fogja azokat a számlákat, ami így hozzá lettek kötve. Tehát, hogyha van több számlája, a Malacka mellett van még egy sárkányirodája, akkor azt is hozzácsatolja. Tehát a lényeg az, hogy ezt azért is csinálták, mert a jövőben, ahogy elkezdik küldeni ezeket a részvényeket, tehát ne legyen kavarodás, hogy most egyik iroda, és akkor annál a másik irodánál is ugyanaz a felhasználó ember, és akkor ez neki is rossz, mert akkor több költsége lesz, hogyha ilyen részvényeket fogják küldeni kifele, tehát azért kell összekötni egy mesterszámlával. Ez nagyon egyszerű, én megcsináltam a saját irodámba, pedig nekem nem kellett volna, mert ugye nekem nincsenek másik irodáim,
de már csak azért mentem végig a folyamaton, lássam, hogy működik, tehát ez egy 3 perces történet volt, tehát nem egy valami bonyolult. És a pillanat, csak itt látom, hogy nyugodhatnak nekem, hogy ezt is rakjam be. Igen, tehát most már látszik, ki van bent. A lényeg az, hogy tehát ezt nagyon könnyen lehet összecsatolni, ezt a 2-3 vagy akár mennyi irodát, és mivel elég sokan éltek ezzel a lehetőséggel annak idején, hogy lehetett egy másik telefonszámmal, meg egy másik felhasználó névvel ugyanazzal a neveddel és az adataiddal regisztrálni, ezt most ezzel tulajdonképpen a cég megadta a lehetőséget, hogy kössük össze a számlákat, hogy ne legyen ebből kavarodás. Ami múltkori hír, amit mondtam, neveket még nem raktam közzé, direkt azért, mert a Daniel Détő személyesen mondta, hogy meg fogják hosszabbítani, ha kell, akár még egy hónapra ezt az egész folyamatot, mert rengeteg a papírmunkájuk és az adminisztráció, és az olyan emberek, akik még nem fizették be, tehát azok még meg tudják csinálni, sőt, még ne aggódjanak azok se, akiknek a temporáris irodájuk van, és még nincsen aktiválva, tehát azt is még meg fogják csinálni, úgyhogy ha kell, meghosszabbítják akár még egy hónapig. És én a neveket még viszont azért nem tettem közzé, mert egy pár olyan vezetőnek a neve is volt benne, amely meggyőződésű volt, hogy rendben van a számlájuk, és ez be is igazolódott, tehát ők már átküldték nekem a banki kivonatot egészen attól a naptól, amikor megvették az irodát, és abból szépen világosan látszódott, hogy a pénz nem került vissza a számlájukra, és én ezt továbbítottam a cég felé, ennek a Anuk Lee nevezetű úrnak, aki ezt intézte, és aki küldte nekem az e-mailt. De viszont még mindig van legalább egy 10-15 olyan név, amiben én nem vagyok biztos, még megpróbálom így a szponzori vonalon a vezetőktől még valahogy megtudni, hogy kik ezek a felhasználók, és azoktól is ugye várom a banki kivonatot. Ha viszont nem jön a banki kivonat, tehát ezt a fordítást ennek a levélnek én be fogom tenni ugyanúgy a Skype csoportban, mindenki látni fogja, és akkor már be is fogom rakni ezeket a felhasználó neveket, mert sajnos nem tudom kinyomózni már, hogy kinek az irodái ezek. Úgyhogy ennyi. Ami Kínából jött vissza a hír, hogy hatalmas nagy pompában megnyitották azt az épületet, és hogy a Yuhan Store iroda megnyitásnál is ott voltak ugye az összes vezető, és hát gondolom erről is majd készülődnek videók, meg képek, amint tudok én is valami konkrétabbat, akkor majd beteszem ilyen PPT fájlba, és akkor akár prezentációba is meg tudom mutatni. Ami bejelentés megjelent az irodában, még ugye azt már refordítottam, gondolom látták, akik voltak a Skype-on, hogy ugye már akarták megnyitni a platformot, de ez csúszni fog sajnos, mert akarják, hogy hibátlanul működjön minden, és azért, ahogy tapasztaltuk, amikor itt működött valami, akkor mindig hibátlanul működött valójában. Tehát itt még egy pár nap türelmet kérnek, és akkor majd be lehet lépni az irodákba, azt meglátni, hogy mi hogyan van benne. És hát gondolom addigra jönni fognak az újabb hírek és újabb bejelentések, tehát amíg nem jönnek, addig én sem tudok nektek újabbat mondani. Tehát ezt várom, amint lesz valami lefordítani, beteszem a közös chatbe. Tehát ennyi lett volna mára. Gondolom, hogy a legfontosabb dolgokat elmondtam. Ha esetleg most megint van valakinek pár kérdése, amit még nem tiszta számára, akkor megpróbálok megint itt egy pár percbe válaszolni, ha van kérdés. Igen, időszám az enyém lett, beírva a telefonszám, e-mail, csak a lakáscím azon, csak a telefon név és a passzport különböző, az egyezőséget köztem és a cég között nem probléma. János, szerintem ezt supporttal le kell kérdezni. Ha te azt akarod szerintem, hogy a cégednek a irodáját hozzácsatolod a te saját főirodádhoz, és azt összekötöd azzal,
akkor gondolom majd annak a céges regisztrációnak is majd az adatait meg kell változtatni a sajátodra, de ezt a supporttal gondolom probléma nélkül meg lehet majd oldani. Én tudom, mert nekem annak idején, az én drága szponzorom még annak idején engemet úgy regisztrált be, hogy XXXXX volt az útlevelem, és hát én is sajnos muszáj volt, hogy írjam a support felé, és hogy ezt megoldják. Tehát volt is egy bonyodalom, egy elég bonyolult ilyen formanyomtatványt ki kellett töltenem, szponzortól, aláírás, meg minden, de megoldódott. Tehát rá egy 3-4 napra ez sikerült megoldanom. Úgyhogy gondolom, János, nálad is ugyanez a helyzet. Tehát rajtad múlik, ha úgy akarod, hogy a te személyes irodád maradjon a te személyes neveden, a céges meg a cégen, akkor viszont még a cégnél kell majd az adatokat lecserélni. De ahogy látom, mivel a telefonszám és a minden tehát azonos, ezt mindenféleképpen ezt intézni kell. Tehát ez biztos. De János, tudod te is, hogy azért szoktunk mi beszélgetni egymás közt is, úgyhogy én szívesen segítek ebben. Enrique, akinek csak van, annak van. Egyelőre én azt az információt kaptam, tehát akinek nincs 2 irodája vagy 3 irodája, annak teljesen szükségtelen megcsinálni ezt a mesterszámlát, tehát annak semmi teendője nincsen. Szívesen, János. Igen, van-e akkor még valamilyen kérdés? Ha nincsen, akkor a mai napot is szépen bezárnám, tehát még egyszer a végezetül elmondom azt, amit én éreztem még decemberben, amikor ezzel a céggel kapcsolatban léptem, hogy ez a cég nem fog minket becsapni. Dr. Daniel mindent megtesz, hogy biztosan jól működjön minden, tehát lehet, hogy ebben az adott pillanatban, amilyen világban élünk, hallottam, hogy a másik digitális pénzt is rendesen megtámadták, tehát ahogy a bitcoin is egyfajtában támadásokat kap, biztos vagyok benne, hogy a mi utókönyvünk is állandó támadások célpontjává lesz, amíg ez nem rendeződik valamilyen szinten a világ kormányai közt. De addig is nekünk nem kell aggódnunk, mert a pénzünk jó helyen van, és én biztos vagyok benne, hogy ezekkel a projektekkel és ezekkel a részvényekkel, amiket ők most a jövőben akarnak nekünk itt lehetőséget adni, én szinte biztos vagyok benne, hogy nem fogjuk megbánni, és hát az akár 4% éves kamatot, amit a bankok ajánlanak, annál azért biztosan jobban fogunk járni. És hogy jó helyen van a pénzünk. És bízom benne, hogy januártól, ahogy ők is ígérték már, aki ezeket a részvényeket is pénzé akarja tenni, az már lesz rá lehetősége. Tehát ez az, amit én gondolok, de hát az idő az már megmutatja. Nem, Lorán, de sajnos már semmit nem tudunk, tehát én megnéztem bent azok a funkciók, hogy regisztrálás, meg ilyesmi, az mind megállt, nem tudunk már szerezni pontokat, nem tudunk befizetni. Igazából az a pénzügyi átjáró az működik, de itt Magyarországon én tudom, hogy elég sok embernek ez bonyodalmat fog okozni, hogy be kell regisztrálni ebbe az UP-re, és ott létrehozni egy irodát, ugyanaz a felhasználó névvel, és elég bonyolult, tehát oda be kell küldeni pénzt, utalásra, amikor pénz ott benn van, akkor de ezt gondolom mind majd már az új platformnak a megjelenésével fog teljesen beindulni. Tehát per pillanat már nem lehet se új regisztrációt csinálni, se felminősíteni. Indikó, igen, tehát ez a lényege, akinek egy irodája van, semmi teendő. Veled meg Indikó majd a webkonf után is még beszélni akarok. Oké, van-e még valamilyen kérdés? Ha nincs, akkor szerintem a mai napra akkor bezártuk. Tehát befejeztem. Jó, oké. Hát akkor további szép napot, sülést a melegbe, remélem, hogy jön egy kis leülés, mert itt lent délen nagyon meleg van.
Na, köszönöm szépen a figyelmeteket, és sziasztok!